Hello mindenkinek, itt Cross. A mai videóban egy kicsit másfajta tartalomra számítsatok. A képeken látható kerekezés tanulást elősegítő eszközt fogunk a mai videóban tesztelni a Willy Mattel jóvoltából. A videó nem szponzorált tartalom, szóval teljes mértékben a saját véleményemet fogjátok hallani. Igazából az első kipróbálásnak a felvételét láthatjátok. Ha valami változást észleltek a korábbi videókhoz képest a motoron, az azért van, mert nagyjából egy ilyen 10 hónapos videóról van szó, vagy hát 10 hónapos felvételről van szó. Úgyhogy ha valakinek megtetszene a videóból, akkor a leírásban első linken megtaláltok minden szükséges információt ezzel kapcsolatban. Igazából kb. Minden KTM, meg társai, Husqvarna, stb. Típusra van, most már DRZ-re is, és igazából bármilyen egyéb motorra egyedileg tudnak gyártani. Úgyhogy, ja. Willy Bar Test numero 1. És még nem merem fölvenni a motort vele. Nem tudom, hogy fog reagálni. Szépen fokozatosan. Ki kell tapasztalni, hol van a kerék. Mindig egy picit följebb vesszük a motort. Még mindig nem ért le szerintem. Mondjuk még messze voltunk a holdponttól. Kérdés, hol raktam? Ugyebár. Aha! Most éreztem, hogy leért. Jó, tehát holdpont alatt előtt van a kerék. Viszont első tapasztalat, legelső már most, mikor leért a kerék, ugye bal oldalon van a kerék, és egy picit eltolta jobbra a motort. Tehát kíváncsi vagyok, hogyha mondjuk ütemesebben ér vele az ember, akkor képes-e eldobni úgymond jobb oldalra a motort, vagy csak leteszi. Most közel volt, de szerintem nem ért le. És nehéz megmondani, mert sokáig egy pozícióban volt a motor. Kérdés, hogy most kerék segített, vagy csak pont úgy tartotta magást. De legalább úgy látszik, belőttem egy jó helyet, hogy nem túlságosan korán ér le, és nem is túl későn. Tehát szerencsére lehet, vagy nem is tudom hány pozíciót vele összehozni, 10-20-at biztos. De lehet keveset mondtam. Szerintem most leért. Mert úgy éreztem, mintha egyre nem engedtem volna tovább a motort, kettő picit elkezdett tolni jobbra, egy minimálisan. Nem is olyan rossz amúgy. Tehát úgymond nem teszi le helyetted a motort, viszont hát látjátok, hogy nem egy hatalmas irommal szedem föl. De ebben a tempónál, ha fölveszed a motort, tényleg nem engedte hátrébb. És ment volna a motor még hátrébb. Szóval eddig jó. Majd próbálunk egy-két ütemesebb fölvételt is. Csak először bele kell szokni. Itt például teljes mértékben ez mentett meg. Direkt túlhúztam, beleért, letette. Viszont azt meg kell mondanom, hogy érezni miközben beleír a kerék, hogy eldob egy kicsit jobbra. Ugye bal oldalon van a kerék, és érezni, hogy nem középen ér le, úgymond tengely középen,
Tehát nem egyenesen előre bólint vissza, hanem egy picit jobbra. Most nem annyira durván bólintott vissza jobbra, hogy eldőljek jobbra, de éreztem, hogy elnyomta a motort jobbra. Szóval ezzel számolni kell. Eddig pozitív vélemény, leszámítva ezt a jobb oldalra tolás dolgot. Majd arra leszek kíváncsi, hogyha kicsit előrébb rakjuk ezt az egész szerkezetet, tehát hátrébb engedi a motort, akkor mennyire lesz erősebb ez a jobbra dobás dolog. Most is leért, és leengedte az órát a motor. Ami meglepően jó, mert azt hittem, hogy úgy lesz, hogy vagy csak hirtelen visszadob, vagy nem is tudom. Tehát féltem, hogy nem enged vissza, csak jelez, hogy ott vagy, és neked kéne úgymond reagálni rá. De eddig szinte alig használtam féket visszarakni a motort, elég volt elengedni a gázt, és visszaengedte magát. Ami egyébként jó is lehet és rossz is, mert úgymond nem kell használnod a féket, és pont, hogy a féket kéne megtanulnod használni, ha meg akarsz rendesen tanulni kerekezni. Szóval, hogy amíg nem tudod meghasználni a féket rendesen, addig megmenti a seged. Érthető? Érthető. Szóval, so far so good. Most kicsit hátrébb tesszük szerintem. Vagyis előrébb is, akkor hátrébb engedi a motort. Jó, tehát még mindig holdpont előtt ér le. Viszont te hallod, kapcsold már az életfényszoródat. Ez egy picit túlment volna. Itt életet mentett. Beköszönünk a fiúknak. Jó. Az igen. Majd nézzetek rá. Jó. Próbálok! Egy baj van ezzel a kerékkel, amit most azonnal megmondok, hogy nem tudod, hogy te tartod szinten a motort, pont jó gázzal, vagy éppen nem érzed, hogy nem van a kerék, és a kerék tart szinten téged, tehát nem te csinálod azt, amit kéne. Ez egy nagy hátrány. Na szóval így a végén még röviden egy pár szót róla, mégis így tapasztalatok, kinek ajánlom. Hogy is mondjam, tehát meg lehet nélkül tanulni kerekezni? Meg. Ha esetleg úgy érzed, hogy nem mersz belekezdeni, tanulni, mert eldobod a motort, mert nem bízol magadban, nincs önbizalmad, stb., akkor jó lehet egy ilyen. De igazából én azt mondom, hogy lehet, hogy gyorsabban megtanulsz vele, abban az esetben, hogyha nincs elég önbizalmad, nem vagy elég merész, stb., akkor jó lehet. Ha ez téged nem fenyeget, akkor igazából úgymond fölösleges. Szóval igazából ennyi, mint mondtam a videó elején, hogy ha valakinek megtetszett, akkor a videó leírásában találhat linket hozzá, és ja, igazából ennyi lett volna. Ígérem, hogy a következő videó nem 9 hónap múlva jön, de lehet. Na sziasztok!